Rájöttem magamtól, és kerestem egy jó tanárt. Gyakorlom is szépen 3-szor egy héten az IM-et és a UR. Angol gyorstalpaló kifejezetten haladóknak. Ha kólát akarsz megrendelni, akkor mondd. Give me a Coke. Ha kávét és süteményt akarsz, akkor... Coffee and donut. Ha fáj valamid, akkor... Fuck. Ha az üzletben látsz valamit, ami nagyon drága, akkor... Fuck. Ha valaki megtámad téged, akkor... Fuck. Ha látsz egy szép lányt az utcán, akkor... What the fuck? Ha valaki azt mondja neked, hogy... Fuck. Erre megfelelő válasz? Fuck you too. Ha elveszíted a dokumentumokat, akkor... I lost my fucking papers. Ha hálni akarsz valakivel, akkor... I wanna fuck with you. Avagy... Hi, can I fuck you? Ha keresel egy taxit, akkor mondd. How to get a fucking cab? Ha valami nem működik, akkor... Fuck that shit. Ha valaki idegesít téged, akkor a következőket mondd. Are you fucking with me? Ha ez nem elég, akkor pedig... What the fuck you want? Amikor egy öreg néni kér, hogy segítsd át az utca másik oldalára, akkor... Are you fucking stupid bitch? Persze, természetesen. Kérek egy kilót abból a szép almából. Give me a kilo fucking apples, motherfucker. Mikor kérik a jegyet ellenőrzésre. Are you fucking crazy asshole? Jelentése természetesen, tessék, itt van. Mikor egy dugóban állunk és vitatkozunk a közlekedésben résztvevő más személygépkocsi vezetőkkel. One more word and I get you fucking ass out from the car and fuck up you nasty motherfucker bitch. Jelentése, kérem, ne legyen ideges, mert ez nem segíthet a helyzeten. Amikor valami rossz történik. Oh, shit, fuck, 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 shit, fuck, fuck, fuck. Jelentése, azt a mindenit. Amikor egy hajléktalan pénzt kér tőled. Get the fuck out before I kick your motherfucking shit ass. Jelentése, bocsánat, de ez nincs apróm. Kedves a tanárnom, jól